Társaidnak is ez a sorsa, jöttök és mentek, mire igazán megszoknánk, megszeretnénk benneteket, már indulnatok kell tovább. Szervusz nyár, kérlek, hallgass meg engem, még mielőtt végleg elsietnél, és átadnád a helyedet őszapónak. Te különösen kedves vagy számomra, mert téged megszokni sem kell, annyira várlak. Várlak, hisz tiéd a nagy vakáció. Számomra az igazi szabadság te vagy, s te vagy a legnagyobb öröm is. Júniusban te zavartad el ismét a tanévet. Kopogás nélkül beköszöntél, s neki már is mennie kellett. Szervusz nyár, köszönök neked mindent, mindent, amit csak tőled kaphatok. Köszönöm, hogy idén is küldtél nekem napsugarakat, hisz a napot a legjobb címbarát. Köszönöm, hogy barátoddal kellemes hűvössé varázsoltad a vizeket, hogy jókat fürödhessek, úszhassak én is. Szervusz nyár! Köszönöm, hogy megérlelted kedvenc gyümölcseimet. Így befejezted tavaszörcséd elkezdett munkáját. Finom ízt, mézédességet te adtál baracknak, körtének, almának, dinnének. Erődből jutott a kalászoknak is. Megérlelted a gabonát, hogy mindennapi kenyerünk jövőre is legyen. Amit befejezned nem sikerült, nyugodtan bízd rá ősz bátyádra. Neki már könnyű dolga lesz. Szervusz nyár! Olyan jó voltál hozzám, hogy talán azt sem bánom, hogy te hoztad el az új tanévet is. Lehet, hogy igazad van. Nem csupán játékból áll a világ, de nem mond, jól tudom. Anyuék éppen elégszer mondják. Pihent ki magad, lesz rá 9 hónapod. Ti éjszakok olyan szépen megosztjátok egymás között az időt, hogy mire újra jöttök, ismét újjászületve köszöntettek minket. Szervusz, viszontlátásra, a viszontlátásra nyár. Kedves vakáció barátom, komolyan mondom, szégyelhetnéd magad. Június közepén mellém szegődtél, barátokká fogadtuk egymást. S lám, 2,5 hónap után megtagadsz. Tudom, jövőre ismét eljössz, megígérted a búcsúzáskor. Nagyon jó volt veled. Kedves vakáció, köszönöm, hogy közel 80 napig jó barátok lehettünk, s ez a lényeg. De most majd békésen telej át, s az új tavasz várt annyira, mint mi. Drága vakáció, a suli az suli, író kezekre vár a kréta, a könyvek olvasókat remélnek, a padok elárulnának, s a füzetek sem akarnak üresen maradni. Isten veled, vakáció, vigyázz magadra, mert 10 hónap múlva megint nagy szükségünk lesz rád. De aztán majd időben küld ám el hozzánk a kis testvéreidet, az őszi, a téli és a tavaszi szünetet. Ők is jó fejek, de legjobb fej te maradsz mégis. Kedves öreg nyári vakáció! A nyár az elrepült, a villandótra a fecske ült, készül már lassan messzire, talán a világ végére. Szállnak napok, mint a szél, kerengve hull már pár levél. Nekem is mindjárt menni kell, nem cserélnék most senkivel.
Táskámban könyvek, füzetek, vár rám egy pad és sok gyerek. Számok, betűk és dallamok, szervusz iskola, itt vagyok. Schulbeginn. Rauschwein plaudern über Reisedaten und Grinsen reift abends neuen Wein. Was zeigt das, Kinder? Könnt ihr es mal raten? Zur Schule muss bald jeder, groß und klein. Holt vor das Buch den staubbedeckten Ranzen, die Lineale und den Stundenplan. Im Heft wollen die Füller noch mal tanzen. Nach Ferien ist wieder das Lernen dran. Als alter Schüler möchte ich etwas sagen. Lest jeden Stoff, nicht nur was euch gefällt. Verbringt die Zeit mit wertschaffenden Tagen. Passt auf, dann öffnet sich die ganze Welt. Jó barát lesz nem sokára. Fontos dolgok. Fontos dolgok. Miféle fontos dolgok jutnak az eszembe? Hogy például az iskolában van-e medence? Hüvetben szabad-e fálam? Mászni? És van-e? Van-e gesztenyefa beállni alá? Ha csak kicsit esik a halandos nyári eső, vagy lesz mindenkinél az udvaron esernyő? Van-e ott kedves, ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni? Ovo néni! Tanító néni? Tanító néni! Szeret majd engem? Hogyha jól tudom a leckét, megpuszilgat engem? Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, és az anyukám is eljöhet majd velünk.
A tanítónéni az ölébe ülte, ha nem tudok valamit, nagyon megbünte. És itt is lesz szülinap, meg gyermeknapi móka. Lesz-e rapi süti, meg mindenféle torta. Mi vár rám az iskolában, úgy szeretném tudni, mégis jó lenne most itt maradni. Mikor először mennek iskolába, az első osztályos kisgyermekek, illatot hint az ősz minden virága, amerre lépnek, dalok csengenek. Mikor először mennek iskolába, és szívükben bűvös áhítat rám, kitárul nékik a mesék világa, hol betűk nyílnak kéklő tengeren. Mikor először mennek iskolába, és izgalmukban könnyük megered, a kicsinyeket féltő gonddal várja, a tanító, a gyengét szeretet. Mikor először mennek iskolába, nekik köszön a szeptemberi ég, őket kíséri aranyfényben ázva, a szöllőfülte terhes vanyigék. Mikor először mennek iskolába, a tücsök tüzes friss nótába kap, mint hevesebben szól a citerája, megsimogatja hajukat a nap. Mikor először mennek iskolába, a kerek földön öröm suhan át, új világ küldi fiúra és lányra a reménység tündöklő sugarát. Beti ország nyitogatja hétmérföldes ajtát. Csodaszépet mesél nektek, minden hős ki arra jár. S ott a számok rengeteget, összeadás, kivonás, megtanulja a fortéját, gyorsan minden iskolás. Ne higgyétek, hogy csak munka, móka is lesz rengeteg, s aki szorgos jutalomra, piros pont a szer tehet. Lámacserfes gyermek, hadd ünneplőbe ballag, hadd a csendők vidalát, imeljön a nagy nap. Elsuhant a fényes nyár, nézd az ősz melintet. Visszavár a sok jó barát, osztályfőnök minket. Lecsben áll az új kaland, színes radit tábla. Kunkorodó ötösök bújnak az irkánkba. Gyere te is, kis pajtás, állj be közénk vígan. Hidd el, csodás lesz az év itt a mi sulinkban. Sovány az egyes, nem szeret enni, ne akar soha a barátja lenni. A kettes hamis, hívogat téged, te rá se ügyelj, bajt okoz néged. A hármas sem szép, két görbe kúpja, bizonyítványod, de elcsúfítja. A négyes kedves, szelíd kis jószág, nem csak betéget, hűséges hozzá. Mégis az ötöst választott társnak, örömöt szerzel édesanyádnak. Nőt a csacsi nevekedett, nagy csacsival cseperedett. Azt mondta az anyukája, beiratlak iskolába. Tanulj, fiam, okosodjál, lusta szamár, ne maradjál. Így került az első B-be, csacsi család csemetéje. Vettek neki könyvet, irkát, kalamár is tollat, tintát, táskát is egy szép nagyot, abban minden belerakott. Reggelenként útnak eredt a nagyfülű csacsi gyerek, sietett, hogy idejében ott legyen az első B-ben. Gondtalanul nyargalász, ha ment mindig az iskolába, hátán vitte tudományát, a hatalmas teli táskát, mert a csacsi úgy gondolta, a tudományt abban hordja. Teltek, múltak napok, hetek, a sok kicsi első gyerek az ABC-t megtanulta, már az egyszer egy-egy fújta. A csacsi meg minden este könyvét feje alá tette.
Azt hitte a tudománya, így vándorol Buksiába. Tanulni bíz nem volt kedve, sose tudta, mi a lecke. Csak ült a szamárpadba, kalimpált a füle nagyba. Csacsi család csemetéje, Csacsi család fiacskája az első bét ötször járta. Tudományra így sem ragadt, bizony jó nagy szamár maradt. Riadó, riadó, itt a suli híradó, minden terem kiadó. Riadó, riadó, tanulásban ki a jó. Nem ülök meg, mint a nagyok, elsős vagyok, virgonc vagyok. Bámul rám a kréta tábla, ha jövök az iskolába. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a tanévnyitó ünnepségünkön megjelent valamennyi kedves vendégünket. Köszöntöm az ünnepségünket érdeklődéssel megtisztelő szülőket, nagyszülőket, pedagógus társaimat. Üdvözöllek benneteket, kedves tanítványaink! És megkülönböztetett figyelemmel köszöntöm az iskolánkba ma belépő első osztályos tanulókat. Rátja megkérdezi tőle, de miért késtél el ma reggel? Erre Pistike. Egy foci meccsről álmodtam, de hosszabbítás volt, és tovább kellett aludnom. Remélem, ti nem fogtok ilyen indokkal késni, sőt, egyáltalán nem késni. Évelején illik fogadalmat tenni szüleiteknek, magatoknak, tanáraitoknak, íme egy ígéret. Jövőre kétszer annyit tanulok, mint idén. Bár kétszer nulla, az egyenlő nulla. Remélem, ti nem így gondolkodtok majd. Kedves első osztályosok! A várakozás izgalma talán bennetek a legerősebb. A rőbeldi férjen, di súle begint, di cajtis ferkenjen, zosne vider wind. Jetzt twinken di fenster, ihr kinder herein, nehmt heftan bücher, lernt fleißig zu sein. Es loken uns tafel und kreide und schwamm, wer schreit ohne Fehler, versucht es, fangt an. Es ruft uns die Klinge, das Schultor macht auf. Wir kommen, wir kommen, wir freuen uns darauf. Itt állunk most újra, diáktársak együtt. Kézen fogva kísér a nyár íze még. Szünetünk véget ért, a szeptembert köszöntjük. Kíváncsian állunk elé, hát hajrá új tanér. Tanároknak százai készen állnak újra hát. Szárnyuk alá kerül megint a sok csintalan diák. S lehet furcsa, mégis így van, vártam már az iskolát, és érzem a komoly az tankönyveknek új komoly tudásillatát. A régi arcok ismerősen mosolyognak vissza, mind megváltoztunk, felnőttünk egy kissé. A sok-sok kis diáktárs egymást is tanítja. Hogyan tegyünk együtt a kötelezőt szépé? Feljebb lépünk mától, tanárok s diákok, tudásszerző csatánk most veszi kezdetét, s büszkén szembenézek, s várakozva állok, biztassuk csak bátran, hát hajra új tanév. Lopva még itt bolyong a nyár, a fák és a házsorok között, ám az iskola nyitva már, és új ruhába öltözött, a sok-sok pad, a fal, a tábla, és friss az ablakok virága. Az osztály újra összegyűlt, a nap sütötte sok gyerek. A sok-sok arc mind felderült, sorolva az emlékeket. Ki erre járt, ki arra volt, a sok emlék szinte dalolt. Szép volt a nyár, a víz, a rét, a játék és az utazás. Ott rezdül a hangjukba még, a nagy élmény, a nyaralás. Ízlelgetik a tegnapot, a sok jót, mit a nyár adott. Csipognak, mint a madarak, zsibong tőlük a tanterem. De csit, csend lesz egy perc alatt, ha tanítójunk megjelent. Igen, a tanító belép, és megkezdődik a tanév.